Sziasztok, én Dia vagyok, és a mai videóban a Vissza a suliba videót fogom bemutatni. Hát nem is hoznám a szót, mert nagyon sok dolog van, úgyhogy kezdjük. Én a táskával és a tesi zsákommal fogom kezdeni. Bocs, hogy rumli van, csak most értünk haza, és nagyon rumli van még. A táskám az ilyen kék Nike táska, ez tavaly is megvolt már. Ilyen nagy zsebás, itt van ilyen cipzáros zsebes, semmi baja nincsen, úgyhogy nem kellett újat venni. Amúgy ezt papírőröszerbe vettük, nem tudom, olyan 8000 forint körül volt. Mivel én nagyon Nike függő vagyok, ezért kaptam új tesi zsákot, ami Nike, és ilyen rózsaszín, itt meg itt fekete, úgyhogy szerintem tök cuki. Ez meg 3000 forint volt, és ez igazi Nike. Úgyhogy tök jó. Csak most nem akarom szétszedni, de ilyen. Úgyhogy ja. Most következzenek vagy így random fogok választani. Vettünk egy ilyen izét, mert ugye most költöztünk el, és ez nem volt még. Egy ilyen, mi ez, egy irattartót, ami... Ups. Lejöttött egy kicsit a izéje. Mindegy. Csak ezt azt sem tudom, hogy kell összeadni. Így mutatja a doboz, de így nem mindegy, és ezt ide kell izéről asztalra. Úgyhogy, ja. Következő dolog nem olyan érdekes, ez mindenkinek van szerintem, vonalzók. A következő dolog az egy ilyen, mi ez? Vázlatfüzet, és ilyen szép fekete paci van rajta. Remélem jót vettünk, mert nem lesz kicsi, de szerintem nem, mert tavaly is ilyen volt, csak más lóval. Úgyhogy ja, kaptam egy ilyet is. Ugye nekem kellett egy ceruzatartó is, és ilyen, ugye most voltam venni. Csörgés. Büdös. És az ilyen smile is. De szerintem tök szép. Smiley bird. Ilyen ceruzatartó ide. Hát igen, elérkeztünk a legkedvencebb részemhez, a füzetekhez. Csak én megmutattam, hogy van egy pár füzetem. Az első füzet egy ilyen sima 80 forintos füzet, egy ilyen nagy alakú, vonalas, és ebből vettünk, hogy 8-at, 7-et, nem tudom. Igen, vettünk ebből ilyet. Akkor van itt egy Pignamoda, nem tudom, hogy mi a Pignamoda, az van ráírva. Egy ilyen kislányos füzet. Annyira nem tetszik, de hát nem volt más, ami ilyen vastagabb füzet. Úgyhogy ilyet kellett vennem. Ez ilyen kislányos, de annyira cuki, hogy itt ilyen kék, itt meg ilyen sárga. Csak a kislány nem tetszik rajta, de semmi gond. Itt belül ilyen régies hatású itt a lapja. Itt meg rá tudod írni a neved, hogy hol laksz, meg ilyenek. És ez kockás füze. Ezt matekra vettem. Amúgy 7-be fogok most menni, úgyhogy azért kellett ilyen sok füzet. A következő, akkor úgy mondom, hogy a következő két füzet, mert az ugyanolyan sima, két sima füzet. Próbálom úgy, hogy ne lássátok, de már láttátok, nem mindegy. Az Pigna Fruit füzet. Amikor megláttam, nagyon jó lett. Nagyon jól éreztem, hogy ezek kettő, ez kell nekem. Ugye a kedvenc gyümölcsöm az áfonya, meg a magyarót is szeretem, és ez egy ilyen, és ez sima matekra, vagy geometriára lesz. Ezt meg csak úgy, hogyha betelik a geometria, mert mi nagyon sokat szoktunk érni, úgyhogy, ja. Most jöjjenek továbbá a vonalas füzetek. Ebből van 1, 2, 3, 4 darab, ami mintás, és
el fogtok ájulni. Az első egy ilyen nagyon cuki nyuszis. Hát én ezen behaltam, amikor megláttam, annyira aranyos. Egy ilyen, nem tudom mi a márkája, Guamia karta, 100, nem tudom mi ez. És rá van írva, hogy fú, nem tudom, mert van, milyen nyelven van? Spanyolul? Nem tudom milyen nyelven van, de ilyen cuki nyuszis, fehér alapon, szürke nyuszi, eszi a répát, milyen csoda, meglepő. Ugyanúgy ide fel lehet írni a nevet, csak ez szépen ki van díszítve, és ez ugyanúgy vonalas. És a háta amúgy ilyen. Úgyhogy nagyon beleszerettem, ebbe is, amikor megláttam. Most jöjjön 3 kutyusos, hát nem is tudom melyikkel kezdjem, mert mindegyik olyan cuki. Most valaki hülyének nézett. Én amúgy nagyon szeretem ilyen sulis bevásárlást, és mindig izgalomban vagyok tőle, mondjuk ki nem. Lehet, hogy valaki nem, de én mindig. És akkor ez egy ilyen, nem tudom milyen fajta, vagy golden retriever, vagy labrador. Nem tudom megkülönböztetni a kettőt. Mindegy. Jaj. Mindegy, majd megmutatom a hátát. És itt ez a felirat, hogy Kate Kimberly, nem tudom kimondani a nevét, az alsó nevét, vagy mit ezt. És ilyen tök jó, ilyen, hogy hívják? Glitteres. Meg itt vannak ezek a kis virágok, ez is glitteres. Szerintem tök cuki. És a háta. Gyerekek. És amúgy lila alapon van, mert hülye vagyok, nem bírtam elmondani. És ilyenek vannak belőle, nekem, majd meglátjátok, melyek vannak meg. Amúgy én még ki sem nyitottam, csak így, ez kell, ez a füzet, és nézzétek, milyen aranyos. Hát nem aranyos, hát én ezen behalok. Még soha nem volt ilyen füzetem, nekem azért, és akkor a hátam ilyen. Azon is ilyen 2 kis kutyus van. De cuki. Úgyhogy ja. A következő kutyus. Most nem mondjátok, hogy nem cuki. Aj. Narancsárga alapon. És itt amúgy nem tudom, észrevettétek, ilyen virágokon vannak a kutyák. És ja, ugyanígy itt van a hátán, hogy milyenek vannak. Ebbe is ilyen kutya van, szerintem mindegyikben ez a kutya van. És a hátulja pedig ugyanolyan. A következő, ugye nekem a Bernie Pastor a kedvenc fajtám, de sajnos olyanból nincsen ilyen füzet, de viszont majd lesz egy Bernie Pastoros izém, majd meglátjátok. És ez ilyen yorkis. Én régebben nagyon szerettem a yorkikat, most is szeretem, csak ugye nem kaphattam, és így kicsit fájt. De mindegy. Nagyon cuki szerintem ő itt a rózsaszín virágon, rózsaszín háttér, láv, rózsaszín. És akkor ugyanígy vannak hátul. Amúgy ez mindegyik Pinamod volt. Ezek voltak a vonalas mintás füzeteim. Vonalasból volt egy pár. Na mindegy. Most jön egy szótárfüzet, ami Angry Birds-os. De vettem rá ilyen borítót. Igen, most el fog valaki ítélni, hogy már minden rózsaszín. Nem minden, de nagyjából mindjárt felteszem, és na azért mindjárt jobban néz ki szerintem így. Úgyhogy, ja. Következő füzet, ez egy matek füzet, amit gyakorló órára vettem. Következő egy énekfüzet, semmi érdekes. Sima énekfüzet. Ja. Itt még van egy pár darab ilyen füzet. Úgyhogy ja. Füzetekből ennyi van. Sok volt szerintem, de ennyi van. A következő 2 mappa, az egyiket most kaptam, a másikat meg mamámtól. Az első mappa egy ilyen, nem tudom mire, ott van alul, de lollipop, vagy nem tudom. Mindegy, de ez Lizzie Cardnak gyártják, és piros az a izéje. Jó, de cuki.
Nem tudom, látjátok-e ilyen belülről. Nem tök aranyos. És bagyok vannak rajta, meg ilyenek. Úgyhogy ez is jó választás volt szerintem. És jöjjön a nagy, egy óra múlva, kutyás, mi ez, mappa, de nagyon szép, mert nekem ez a kedvenc kutyafajtám, és ilyen kutyusom is van, ugye Bernie Pásztor, belül sima fehér, nincs benne semmi érdekes, jaj, de béna vagyok. Hátul pedig vannak, ide van írva, vagy dog, vagy dogs, nem tudom. És itt vannak ilyen Bernie Pásztorról, kiskutyákról képek, és ez 1000 forint volt. Nem is annyira drága. A következők azok címkék lesznek, nem tudom minek vettünk ennyit, de jó, hogyha van itthon, persze, és van, hát mindjárt megmutatom, van 2 ilyen Forest I am here, ilyen kis, nagyon szép szerintem, őzike is van rajta, meg virágos, meg minden, úgy ebből 2 van. Van egy ilyen koalás, az a neve, hogy Kimi Love Koala Collection, és jaj, ilyen, szerintem tök cuki. És a következőmből szerelmes vagyok, az egy ilyen kutyás címke, és annyira cuki kutyusok vannak benne, van itt Bernie Pásztor, Rottweiler, német juhász, Labrador, mindenféle. És ott a Bernie, mindjárt hol van, itt a Bernie Pásztor, meg itt kölyökként. Úgyhogy nagyon cuki, és ez nagyon jó választás volt szerintem. Ja. Amúgy minden papírírószerbe vettünk, a következőbe is nagyon szerelmes vagyok. Ugye nekem ezek a kedvenc városom, ami ide fel van sorolva, hogy London, Párizs, New York, Dubaj és Róma. Ezért is megvettem ezt, mert ez az összes kedvenc városom, amiben el szeretnék jutni majd. És mindenből 2 van, és szerintem nagyon szép, és összesen így, hogyha felveszünk, ennyi címkét vettünk, nem tudom minek, de ugye a füzetekre is kell címke, úgyhogy ami nincs persze, és arra is fogok rakni. Hát a következő egy orrorend lenne, ami így néz ki. Itt nem tudom mi van rajta. Minden nem annyira lányos, de elmegy. Nem volt más. De hát, majd ide a felemre. Jó lesz az, mindegy. Igen, már meg is láttátok. A következő egy ilyen, mi ez, tájékoztatóra. Ilyen tartóka, szerintem tök szép, ilyen, mi ez? Mindenféle szín van benne. Szivárvány színű. És szerintem tök szép. Úgyhogy, ja. Na, hát én, amiből nem elég nekem, az a post-it, vagyis a stick index, nem tudom ki ismeri. Ez a kis színes kis izé. Mindjárt kiveszek belőle egyet. Igen. Azért még különben is van csomagolva. Vagy ahogy ez ide van így ragasztva a kis papírkára, és ilyenek. Tudjátok. Mindegy, én ezek nélkül nem élek, mert ezzel szoktam bejelölni, hogy mit kell tanulni, meg stb. Hát ennyi lett volna ez a videó, mert mindjárt 15 percet elérjük, és a második részben nem sok dolgot fogom bemutatni, de azért fogok, és ma még felkerül, úgyhogy ne izguljatok. Sziasztok, addig is!